Sziasztok, Dani vagyok. Ebben a videóban a 23 HIPAK bevallást fogom kitölteni, azaz a 2023-as évre vonatkozó iparüzési adó bevallás kitöltését láthatjátok. Elmondom, ahogy szoktam, hogy én egy általányadós egyszerű adózó vagyok, a lehető legegyszerűbb eset, tehát nem szüneteltettem tavaly egy napot se, nem voltam táppénzen, felelősséget nem vállalok a videóért, viszont minden sorát egyenként leellenőriztettem a iparüzési adó ügyosztályra, a fővárosi önkormányzat iparüzési adó osztályával, egy nagyon kedves ügyintézővel, úgyhogy elvileg ez hibátlan. Természetesen saját felelősségedre töltsd ki és küld be. Felelősséget nem vállalok semmiért. Akkor nézzük is a kitöltést. A jó hír az, hogy ez egy elég egyszerű bevallás lesz. Na, akkor nézzük is meg. Hát leírtam szövegként, hogy hogy kell letölteni a ANK keretprogramot, föltelepíteni ezt a nyomtatványt, úgyhogy ezzel szerintem neked nem lesz gondod. Akkor főlap kitöltése, kitöltöd a személyes adataidat az A mezőben, B mezőben a bevallási időszakra 2023-01-01, 2023-12-31 kitöltése. Ha jól töltötted ki a lapokat, akkor itt a B mezőben az 101-et fog jelölni kitöltöttnek egy egyessel, az 1 mezőt, és a bevallással érintett önkormányzatok számához írja be a megfelelő számú önkormányzatot. Itt a főlapon még a bevallás dátumát és helyét kell kitölteni. Én a mai napot jelöltem benne. Következő az N01 lap kitöltése. A főlapról áthozza a bevallást érintő körülményekről a nevedet és az adataidat. Az A mezőben, a 9-es sornál kell az 1-es számot választani a 2024-es adóévre. Egyszerűsített adóalap megalapítást választottam. A C mezőnél a 4-es számot kell, tételes adómegállapítás, és még itt a I mezőt kell kitölteni, a 81-es sor, 1-es szám, adózóként egyetlen önkormányzat területén rendelkezem székhellyel, telephellyel. Ezután még az 1-es egy nevű lapot kell kitölteni. Ide be kell írni itt van tulajdonképpen a lényeg, tehát az elmező 41-es sorába kell neked beírnod az idei, vagyis hát a tavalyi évre vonatkozó teljes bevételedet, tehát fontos, hogy a bevételedet írd benne, a jövedelmedet. Ennek az esetemben a 12 millió forint alatti összegnek a során ő a 42-es mezőt automatikusan, 42-es sort automatikusan kitölti, 2,5 millió forint után fogok én adózni. Utána ez alaplapot jelöli még, hogy aktív, de azzal nem kell foglalkozni, ezt nem kell kitölteni. Akkor ki kell töltened egy HIPAK M lapot is, ami az önkormányzatra vonatkozó rész. Tulajdonképpen ezzel adod meg, hogy hány százalékos iparüzési adókulccsal számoljon a program. A köt lapon az A mezőben kitöltöd melyik önkormányzatnál vagy, tehát hol működik a céged. Nálam ez Budapest főváros önkormányzata, ő beírja automatikusan a önkormányzat adószámát, a bevallással érintett időszakot áthozza tulajdonképpen a főlapról, tehát ezzel nem kell törődni. Ha mindent jól csináltál, akkor ő a D és az E mezőt ezen a lapon automatikusan kitölti, már be is írja a 14-es sorba, hogy mennyi lesz neked az iparüzési adód. Akkor van az EL lap, ahol az előleg fizetési időszakot ő automatikusan áthozza, csak úgy, mint az első előlegrészlet esedékességét, ez ugye 5.31, eddig kell neked befizetned ezt az 50 000 forintot, amit neked ide a saját kezeddel kell beírni. A túl 1 és a túl 2 lapok is aktívak, ezek a túlfizetéses lapok, ezekkel azonban nem kell törődnöd. Ezután már mehet is a kapcsolat az ügyfélkapuval, nyomtatás megjelölése, beküldésre és beküldés. Ennyi az egész.